Az utcán állt a sor a Nemzeti Adó- és Vámhivatal szekszárdi ügyfélszolgálata előtt. Mintegy 10 vártak arra, hogy bemehessenek elintézni adóügyüket. Csak annyi ügyfél tartózkodhat bent, ahány ügyfélszolgálati ablak nyitva áll. Sokan az utolsó pillanatra hagyták az adóbevallásuk leadását, kiegészítését. Ez azonban nem róható fel a számukra, mivel a koronavírus járvány miatt március közepétől május elejéig rövidebb nyitvatartással működtek az ügyfélszolgálatok online időpontfoglalással. Ebben történt most változás, a maszk viselése azonban továbbra is kötelező az ügyfelek számára is. Május 11-től május 20-áig 8 óra 30 perctől 16 óráig vagyunk nyitva, tehát Szekszárdon a központi ügyfélszolgálaton. Viszont fontos, hogy a NAV ügyfélfogadás a kormányablakokban már március 19-től szünetel átmenetileg a járványhelyzet miatt. Ez ugye Tolna megyében Paksot, Tolnát, Tamásit és Bonyhádot érinti. A dombovári kirendeltségünk az május 11-től hétfőn, szerdán és csütörtökön 8-tól délig tart nyitva. Az adóhatóság weboldalán elérhető egy oktató videó, de a 18-19-es ingyenesen hívható számon, valamint személyesen az ügyfélszolgálaton is lehet segítséget kérni a bevallás elkészítéséhez. Az ügyfélszolgálat elé kihelyezett gyűjtőládába pedig le lehet adni a kész adóbevallásokat. Erre már nincs túl sok idő, hiszen május 20-án jár le a személyi jövedelem adó bevallásának határideje. Az adóhatóság által készített tervezet automatikusan elfogadottá válik akkor is, ha nem stimmel, de nem javítottuk ki. Vannak azonban kivételek, az őstermelőknek, az áfa fizetésére kötelezett magánszemélyeknek és az egyéni vállalkozóknak, kivéve akik a teljes adóévben EVA vagy KATA szerint adóztak, mindenképpen hozzá kell nyúlniuk a tervezetükhöz. Ez számukra csak egy ajánlat, ami segíti a bevallás kitöltését. Nekik viszont a tervezetüket mindenképpen ki kell egészíteniük a tavalyi vállalkozói jövedelmükkel, őstermelésből származó jövedelmükkel, illetve önálló tevékenységből származó jövedelmeikkel, és a fizetési kötelezettségeikkel. Tehát ott nagyon fontos ennek a körnek, hogyha nem tesz semmit, nem lesz május 20-án bevallása. Az adóhatóság több mint 5 millió személyi jövedelem adóbevallási tervezetet készített el idén. Május elejéig több mint 1 millióan juttatták el bevallásokat a NAV-hoz.